Sziasztok! Ikerlángokat nézzük meg, hogy mi a helyzet az ikerlángokkal, mit lehet tudni az ő jelenlegi kapcsolatukról, hogyan állnak egymással, mi a dinamikája, külön vannak-e, együtt vannak-e, ezek lesznek a kérdések. Az én megközelítésem szerint csak férfi és nő kapcsolata lehet ikerláng, akiknek alapvetően nem a földi szerelem megélése a feladata, hanem sokkal inkább az életfeladatuk, a születésük célja tulajdonképpen, amiért a földre születtek ebbe az életbe, és abban való támogatás, a lelki támogatás, úgyhogy a lelki átalakulások megvalósítása, úgyhogy ennek a szellemében csinálom én most a kirakást, úgyhogy megnézzük, hogy hol tart az ő kapcsolatuk, mit lehet tudni az ő jelenlegi kapcsolatukról, ennek az ikerláng párnak. Ez a kérdés most, hogy hol tart a kapcsolatuk. Úgy tűnik, hogy nagy átalakulás van ez a kapcsolat éppen. Mind a vágyak tekintetében, mind a gondolatok, mind a cselekvés vonatkozásában nagy átalakulások vannak folyamatban. Ugyanis úgy látom, hogy a férfi tagja a kapcsolatnak nagyon sokat gondolkodik. Sokat gondolkodhat azon is, hogy amit ők egymással beszéltek, vagy az, hogy beszélni kellene, az hogyan alakult. Talán már beszéltek arról is, hogy milyen jellegű ez a kapcsolat. Talán már arról is beszéltek, hogy mennyire nem tudják ők egymást elengedni, és mi ez az elképesztő vágyakozás, amit egymás iránt éreznek. De minden esetre mind a kettőjükben ott van ez a hatalmas átalakulás, ami pont a téma köré csavarodik, igen. Tehát pont a téma köré fonódik. És valószínűsítem, hogy azért van ez a nagy átalakulás, és azért van ez a nagy elgondolkodás, mert most már tényleg olyan energiák vannak, vagy egyre erősebbek, inkább így mondom, és a holnapi nappal például már a Vénusz is egyenesbe vált, tehát azok az elgondolkodásra felszólító energiák, amelyek az elmúlt másfél hónapban voltak, az most azt mondja, hogy oké, akkor átgondoltad, akkor tessék most már valamit ebből, valamilyen következtetés levonni, tessék most már erről valamit gondolni, mást, mint amit eddig gondoltál, mert az eddig nem volt helyes, különben akkor nem így téblábolnál. És lehet, hogy pont ezek a gondolatok, és ezeknek az egymással való megbeszélése az, amit itt most mutatnak ezzel az üzenet és az utazás lapjával. De akkor megkérdezzük azt, hogy mit jelent itt a halál lapja. Mi ez a nagy átalakulás, ez a nagy változás? Lehetséges, hogy egyes kapcsolatokban szóba kerül az is, hogy az elköteleződés és az ígéretek, az fogadalmak és eskük, azok hogyan érvényesek, meddig érvényesek, mire szólnak tulajdonképpen. Hogy például, amikor az ember megházasodik, nagyon nem mindegy az például, hogy polgári esküvője is van csak, vagy pedig van templomi esküvője is. Tehát, hogy Isten színe előtt is tett egy fogadalmat, vagy egyszerűen csak elment és a anyakönyvvezetőnél mondta, hogy jó, akkor el akarja venni, illetve hozzá akar menni, szóval lehetséges, hogy ilyen típusú gondolatok is foglalkoztatják az érintetteket, amelyek most
lehet, hogy átalakuláson mennek át, vagy lehet, hogy erről ők már beszéltek korábban, ilyen is lehetséges, hogy ezek mit jelentenek. És akkor a vágyra is kérnék szépen még. Hát igen, tehát az, hogy, és ennek az előző gondolatnak a folytatását érzékelem benne, hogy ez a nagyon erős vágy, amiért ők nem tudják egymást elengedni, amiért ez a kapcsolat továbbra is megvan. Mit áldoznak fel, mit hajlandók feláldozni érte például? Tehát ennek a átgondolása, újraértelmezése, ez lehet itt ebben az egészben benne, és leginkább talán a férfit érzékelem, hogy ő az, aki ezen elgondolkodik, hogy ez a nagy vágyakozás, ez a nagy szenvedély, amit belül megél, milyen kincset áldoz fel érte? És van-e értelme ezt feláldozni, vagy tehát mit jelent hát ez az ő életében? És akkor most kérdezem az utazásra, most kérem az utazásra plusz információt, hogy az mit jelent itt. Hát azért, de pontosan, ugye nem véletlenül kérdezgetem így össze-vissza, hanem ahogyan én kapom. Mert itt pont ennek a folytatása van, hogy azért ez nem olyan egyszerű ennek a dilemmának a meggondolása, átgondolása, mert hiába is menne ez, vagy tudja a férfi azt, hogy mondjuk ez érzelmileg egy sokkal pozitívabb irányba haladna, azért ezt nem olyan egyszerű ésszel így azt mondani, hogy jó, hát akkor ez következik, akkor az úgy jó, hiszen ott van ugyanaz a dilemma, amit itt is mondtam, tehát hogy mit érdemes feláldozni, és akkor ez óhatatlanul egy belső oda-vissza gondolatsort eredményez, ami nem mindig kellemes, sőt, úgy látszik kifejezetten idegesítő és dühítő is tud lenni, hogy amikor az ember eldönti, hogy jó, hát persze az tök jó lesz, és akkor utána eszébe jut, de hát akkor ezért akkor azt le kell mondani, és akkor az már felidegesíti, és ezt nem akarja, jó, akkor elvetjük az előző gondolatot, szóval ilyen típusú oda-vissza adogatós gondolatsort érzékelek ebből, és akkor az üzenetre kérnék szépen még. Mitől fél vajon? Hát itt több dolog is megmutatkozik. Itt a kommunikációval, illetve ez már egy másik irányát mutatja az ő gondolatainak, az, hogy amikor így magába réved és átgondolja ennek a lehetséges következményeit, akkor nagyon mély félelmeket él meg a tekintetben, hogyha ő egy ilyenbe belekezdene, egy ilyen változtatás meglépne, akkor annak bizony súlyos anyagi következményei lennének, és nem pozitív irányba, és ez egy új kezdetet is eredményezne, és nem biztos, hogy pozitív irányba, tehát, hogy és akkor itt vissza tudok kanyarodni ide, hogy akkor mit éri meg feláldozni ezért az érzelemért, és lehet, hogy erről akar beszélni, vagy valakivel ezt meg is tudja beszélni, bár itt nem látom, hogy más valakivel akarna erről beszélni, de a lényeg az, hogy magában a kapcsolatnak a jelenlegi állapotában a férfi részéről biztosan, mármint akit itt férfiként jelöltünk, a férfi részéről biztosan ezek a gondolatok járnak benne, és ezen dilemmázik, és ezzel van elfoglalva. És akkor megnézzük, hogy akkor ők egyébként pedig hogyan gondolnak egymásra, mert itt most a kapcsolatról
volt szó, a kapcsolat jellegéről, de hogyan gondolnak egymásra itt a felek? Mit gondolnak egymásról? Úgyhogy kettőt kérnék szépen. A női ikerláng fél vagy pár. Hogyan gondol a férfira? Kettőt kérnék szépen. Hogyan gondol a nő a férfi párjára? Hogyan gondol a nő a férfi párjára? És a férfi hogyan gondol a női párjára? A lapok alapján úgy tűnik nekem, hogy a női fél legalábbis ő már informáltabb erről a kapcsolatról, és úgy látja a férfi, nagy nehézségekkel küzd, vagy nagy nehézségek vannak, akadályok vannak az életében, hogy ő egy új szakaszt indítson el, vagy új életet tudjon kezdeni, mondjuk így lelki életet. Tehát a nő úgy gondolja, hogy a férfinak most nagyon nehéz a helyzete, és nagyon nehéz döntéseket kell meghozni. És akkor kérnék szépen az ellenségre, hogy erről mit tudhatunk meg. És a gyermekre is kérek. Lehetséges, hogy itt egyes esetekben a férfinak az a legnagyobb dilemma, amivel ő most szembesül, hogy mit jelent a hűség. Ugye ez most akkor megint visszacsatol oda, amit az előbb láttunk, és akkor lehet, hogy beszéltek is már erről, hogy a szinte megbetegítő elköteleződés, az, hogy mennyire tudunk ragaszkodni ilyen beteges mértékben egyes helyzeteinkhez, vagy például, ahol azt látjuk, hogy azok a házasságok, kapcsolatok, amelyek szörnyűek, rengeteg veszekedés és rengeteg probléma van benne, és mégis foggal, körömmel ragaszkodnak, mert a házasság az házasság, a család meg család, ami alapvetően igaz, csak amikor ennyire, vagy például ahol már a férfi annyira szeretne kilépni például a kapcsolatból, de nem meri felvállalni ennek az összes következményét, és mondjuk, hogy a nő olyan is van, hogy akkor elkezd menekülni a valóság elől például a italba vagy a drogba, tehát a függőségekbe, azok nagy része ebből ilyen típusú szembenézés problémákból vannak, és itt ezt érzékelem, tehát hogy a nő is azt mondja, hogy a férfi ezzel küzd. Még akkor is, hogyha tudja, vagy hát reménykedik benne, hogy jól alakulnának a dolgok, reménykedik abban, hogy minden nehézség hátra tudna maradni, amikor így belegondol az életébe, mégis úgy látja a női ikerlánkpár, hogy a férfi most ezzel küzd. És akkor, ha visszagondolunk az előbb, amit elmondtam, körülbelül jól is látja. Tehát itt megint kijön az ikerlángoknak az a specialitása, hogy nagyon érzik a másiknak az energiáit, hogy mi történik vele, hogy ideges, hogy dühös, hogy haragos, hogy egyáltalán azt is, hogy mikor alszik, vagy mikor van ébren, mert amikor alszik, akkor elnyugszanak, viszont álmukban tudnak beszélgetni. Ez is jellemző egy ilyen ikerláng kapcsolódásra, hogy ők például ott is meg tudják ezeket a problémákat beszélgetni. És a férfi fél részéről pedig kijött az, hogy ő kevésbé ismeri ennek a dinamikáját, ennek a kapcsolatnak, ami kettejük között van, és most például egy sorshibáztatásban, vagy okolásban van, hogy miért kellett neki ilyen, vagy ezzel
a nővel találkoznia, miért van ez a kapcsolat, most még ezt is a nyakába varta, amikor van elég baja amúgy is, valahogy ilyesmit érzek, tehát hogy az élettel, az univerzummal való replikálását érzékelem ebből, és akkor erre kérnék szépen most a bosszúságra. Most arra kérnék a bosszúságra. És a szerencsére is kérek. Hát a bosszúságra, ami kijött, az egyértelműen azt támasztja alá, amit az előbb mondtam, tehát, hogy nagyon nagy lelki tusát vív magában. Azzal kapcsolatban, hogy miért volt ez a találkozás, meg hogy miért ilyen jó ennek a női társnak a közelsége, miért okoz számára ilyen érzéseket, miért vált ki benne ilyen szenvedélyt. Ugyanakkor azt is nehezményezi, hogy miért vannak így külön, és hogy pedig milyen jó együtt lenni, szóval ilyen nagyon is, tehát a nővel kapcsolatosan ilyen problémái, vagy ilyen gondolatai vannak, ilyen nagyon ellentmondásosak, hogy okolja őt azért, hogy ők találkoztak, ugyanakkor pedig nagyon is vágyik arra, hogy minél többet legyenek együtt, hiszen nagyon jól érzi magát a nő társaságában. Ami nem is csoda, mint mondtam, az ikellán kapcsolódásnak pont ez a lényege, hogy ők tulajdonképpen hasonló cipőben járnak, hasonló megtapasztalásaik vannak, pontosan ezért, mert nekik hasonló, nem hasonló, pontosan ugyanazokat a dolgokat kell feldolgozniuk, csak párhuzamosan csinálják, és akkor így hatékonyabb az egész. És akkor megnézzük azt, hogy éreznek egymás iránt. Tehát kettőt kérnék szépen, hogy mit érez a nő a férfi iránt, mit érez iránta, és a férfi mit érez a nő iránt. Ez nagyon érdekes így az érzéseknél, a női érzéseinél kijött az, hogy a férfi gondolatai és esküje, meg a hűsége, a kitartása. Tehát én azt érzékelem ebből, hogy nagyon szimpatikus, nagyon tetszik neki az, ahogyan a férfi ezt a dolgot kezeli. Tehát, hogy nem olyan hebehúrgya, és akkor megvolt a nagy szerelem, megvannak a nagy érzések, a nagy vonzás, és akkor fog és csapott papotot hagy, hanem pontosan, hogy jól átgondolja, és lehet, hogy ez nehézséget okoz a férfinak, de a nő ezt nagyon is pozitívumként éli meg, hogy ilyen alapos és ilyen elkötelezett ott, ahol van. De akkor még rákérdezünk, hogy mit tudhatunk meg a gondolatról. Mi az, amit a gondolat? És a levélrel kapcsolatban? Hát amivel ezt most itt kiegészítik, az az, hogy a nő azt is tudja, és azt is számításba veszi az érzéseinél, hogy a férfi számára ez anyagi veszteséget is jelent, hogyha az ő kapcsolatuk folytatódik, illetve hogy olyan mély lelki átalakulást kell neki megélnie és végrehajtania, ami megrázhatja a férfit, és a nő ezzel tisztában van. Tehát, mint mondtam az előbb is, és most is ezt érzékelem, hogy a női fél, az, hogy ez milyen minőségű kapcsolat, ezzel sokkal jobban tisztában van, mint a férfi, és
és jól látja a férfinak a dolgait. És ez nem azt jelenti, itt akkor most elmondanám azt is, hogy és ez most nem azt jelenti, hogy a női fél kész van. Nem, azt jelenti, hogy ő elkezdett már tárgyban kutakodni, és lehet, hogy jó irányba is indult el, tehát nem a felszínes dolgokat látja csak benne, hogy itt csak a testi vonzás az ilyen nagyon erős, vagy hogy csak az érzelmiek, mert itt egyáltalán, szóval nem erről a két dologról van szó, itt a léleknek a kapcsolódásáról van szó. Attól olyan erős. Az érzelmeken is lehet uralkodni, a test vágyain is lehet uralkodni, a lélek kapcsolódáson nem lehet uralkodni, minden máson igen. És a férfi mondjuk még nem biztos, hogy ezt erre rájött, mert őnál úgy látom, hogy ő itt megint az élettel, az univerzummal való replikája jelenik meg, hogy mi az, ami miatt ez a nő őt ennyire vonzza, hogy nem érti ezt, és hogy miért csinálja vele ezt a Jóisten, hogy őt ilyen nagyon vonzó kapcsolatba tette, vagy teszi. És akkor most még kérnék szépen a hamisságra plusz információt. És a szerencsére is kérnék szépen. Hát bizony, és újra megpróbál hátat fordítani ennek az egésznek, pedig valahol a mélyen legbelül pontosan tisztában van azzal, hogy neki nagyon kellemes a női féllel együtt lenni, nagyon szereti, csak úgy az együttlétet, csak úgy mellette lenni is szeret, csak úgy, tényleg csak úgy együtt lenni, akár csak fogni a kezét, vagy csak ülni mellette, a közelében lenni, ezzel ő tisztában van, ugyanakkor pedig itt van, hogy újra és újra azt mondja, hogy jó, akkor én ennek hátat fordítok. És ez annyira, most mennyire kapcsolódik, amit az előbb mondtam, hogy ez nem lehet, ez az ikellen kapcsolódás nem olyan, hogy elgondolom, hogy akkor jó, akkor itt vége, jó, akkor itt hátat fordítok érzésnek, gondolatnak, mindennek. Itt lélekből kapcsolódás van, és ezt a férfi még nem látja. Ő ezt még nem érti. És megpróbál újra és újra hátat fordítani, és itt ezt látjuk most, hogy ő az érzéseinek is megpróbál hátat fordítani. De hát tegye, hiszen pont ez a lényeg ennek a kapcsolódásnak, hogy ezen keresztül kell neki is mennie, és akkor előbb-utóbb megérti, hogy ez nincsen, nem lehet. És hogy akkor utána, miután a tagadáson túl van, akkor elkezd megoldások után keresni, vagy megvárja, ameddig elér a gödör aljára, és akkor ott kér majd segítséget. No, de akkor megnézzük, hogy hogyan alakul a következő egy-két hétben ez a kapcsolat, mit tudhatunk meg a következő egy-két heti energiájáról ennek a kapcsolatnak. Hát az biztos, hogy nagyon erőteljes lesz, és úgy látom, hogy a kommunikáció lesz az, ami erőteljes lesz. És a kapcsolattal összefüggésben lesz nagyon erőteljes a kommunikáció, viszont azt is látszik, hogy a távolság köztük megmarad. Most már egyértelmű, eddig is úgy látszott már, hogy nincsenek ők együtt, de most ebből egyértelmű, hogy vagy ahol együtt is voltak, ott elkezdenek eltávolodni egymástól, mert úgy tűnik, hogy külön-külön kell nekik fejlődniük, mert a nagy általánosságban elmondható, hogy a jólétben nem akarunk tanulni, mármint lelki dolgokat, a valódi nagy megismeréseket, felismeréseket, azt a fájdalomból, vagy fájdalmas időszakainkban vagyunk hajlandók elfogadni, befogadni, és itt ezt mutatják a lapok, hogy hát jól van, akkor nem tanulunk szép szóból, akkor legyen még egy kis eltávolodás, legyen egy kis távolság, még egy kicsit, és hát
még az is lehet, hogy talán a múltkor volt az, hogy teszt is volt, hogy mennyire tudják egymás, tehát hogy most meg van engedve, hogy találkozzanak, hogy együtt legyenek, és akkor mennyire tudják ezt az új szituációt úgy kezelni, hogy biztosítva látszik az, hogy ők fejlődnek együtt is, és lehetséges, hogyha ilyen történt, akkor mégis az derült ki, hogy nem tudnak együtt fejlődni. Na de akkor nézzük tovább, hogy mit jelent itt az üzenet. Hát a férfi részéről látszik az, hogy ezek az akadályok, amelyeket ő akadályoknak lát meg, vagy lát, azok és a hűséggel, az ő elköteleződésével vannak összefüggésben, azokon ő rengeteget gondolkodik, és a gondolatában úgy tűnik, hogy abban történik változás, illetve az arról való kommunikációban, és még a házasságra is kérnék szépen. Tehát melyik, vagy milyen ez a kapcsolódás? Itt lehetséges arról is szó, hogy neki van például egy elkötelezett, valódi törvényes házassága, és arról is lehet szó, hogy ez a nagyon mély kapcsolódásról van szó, ahol nem csak a lelki mélység van, hanem a testi vágyakban is nagyon nagy az elköteleződés, illetve a vágyakozás, a szenvedély a másik iránt, és ezen gondolkodik, illetve az, hogy ezt hogyan tudja az ő egyéb akadályaival szinkronba hozni, hogyan tudja ezen felülemelkedni. És akkor lássuk az utazásra, mit tudunk, vagy mit kapunk, milyen plusz információt. Hát továbbra is reménykedik, és a katonatisztre is kérnék, hát ha ott valami igen, szóval, hogy befelé figyel és próbálja magában megfogalmazni azokat, hogy mi az, amit ő valójában szeretne, ugyanakkor pedig igyekszik eltávolodni a múltnak azoktól a túl idealizálásától, vagy a múltnak a túl szépnek beállításától, mert fél ezektől az érzésektől, mármint a kettejük közös múltjára gondolok itt. Tehát azért látom itt ezt az eltávolódást, amit úgy mondtam az előbb is, és ezt támasztják alá, hogy fél attól, hogy ezt ő túl szépíti, hogy nem olyan szép, mint ahogy ő emlékszik rá, és fél, hogy ezzel ő saját magát becsapja. Úgyhogy ez a következő időszak is még a nagy átalakulásokról szól. Hát talán nem ábrándítok ki senkit, hogyha azt mondom, hogy ez bizony még a következő másfél évben akár így lehet, illetve nagyon jó fejlődés mellett van, vagy látok esélyt arra, hogy mondjuk ott jövő tavasz fele már akkor ilyen nagyon is konkrét elköteleződések lehetségesek, de ahhoz nagyon kemény év szükséges, tehát úgy értem, hogy így szembenézés önmagunkkal, feloldozás, blokkoldás, energiaszintemelés és ilyenekkel járna együtt, ahhoz, hogy ezek úgy megvalósuljanak. Egyébként meg folyamatosan kapjuk a segítséget, az égi energiákat, hogy ezekben támogatnak bennünket, és csak magunknak kell vagy lecsatornázni, illetve befogadni. És itt a legnagyobb, a legnehezebb ezeknek az energiáknak a tényleges befogadása, és ezért van az ikellán kapcsolódás is, hogy erre megtanítsa a feleket.
Én köszönöm szépen, hogyha itt voltatok, köszönöm, hogyha megírjátok, hogy mit gondoltok. Elmondom nektek is, hogy indítottam a héten a weboldalon egy blogot, a blog sorozatot pontosabban, a belső gyermek sérülésekről. A 13 részes lesz, mert 12 belső gyermek sérülés sorolok fel majd így egyesével, és van egy bevezető rész is, úgyhogy ma már a második jelent meg, a linkbe oda teszem, vagyis a leírásból oda teszem a linket, és ott nyugodtan el tudjátok olvasni, később is majd. Talán hasznos lesz ékerlánk szempontból is, hogy felismerni azt, hogy egyes szokásaink, berögződéseink azok honnan erednek, és főleg erről szól a belső gyermeksérülés, hogy ezeknek a feloldása, ami szorosan kapcsolódik egyébként az Ikerláng úthoz, mert ez már a karma, tehát ez életi karma az, ami összefüggésben van a korábbi életek karmájával is, mindegyik, csak ezt így most külön van, de ezt így egy másik kurzus keretében szoktuk megbeszélni, de ott megtaláljátok, úgyhogy ha saját egyéni életetekre volnátok kíváncsiak, akkor azt is a leírásban megtaláljátok, az elérhetőséget, azt is tudtok kérni, és minden más is ott van. De hogyha valamit nem tudtok, akkor írjatok, és akkor igyekszem megválaszolni minél előbb. Köszönöm szépen még egyszer, hogy itt voltatok és megnézitek. Köszönöm a lájkot, a feliratkozást, és mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!